Köszöntöm a Pécs Lexikon nézőit. Régen arra a családra mondták, hogy ősi pécsi, azaz tükepécsi család, akinek a kertjében legalább egy tőke szőlőt tartottak. A hagyományokat, a szőlőtermesztés és borkészítés hagyományát azonban nem csupán őrzik, hanem a jövőbre is új perspektívát mutatnak a Szőlészeti és Borászati Kutatóintézetben. Ma ezt ismerjük meg. Tartsanak velünk! Mutassuk be, mivel is foglalkozik a Szőlészeti és Borászati Kutatóintézet. Hát, mint a neve is mutatja, a Szőlészeti és Borászati Kutatóintézet szőlő nemesítéssel, szőlő termesztéssel, szőlő termesztés technológiával, szőlő élettannal és egyéb a szőlészethez kapcsolódó tudományos kutatásokat végez, illetve mivel a szőlőt nem önmagáért termesztjük, hanem a borszőlőből bor készül, ezért a borászati területekkel is, tehát így a különböző szőlőfajtákból készíthető borok minőségi, mennyiségi kutatása, illetve a borkészítés egyes lépéseinek kutatása is az intézet profiljába tartozik. Az intézet 70 éve alapították, 1949-ben jött ki az a kormányrendelet, ami alapján itt a püspöki szőlőkön, amik addigra állami tulajdonba kerültek, létrehozták ezt a kutatóállomást, mivel, hogy azt a várost ismerők is látják, a római kor óta itt szőlőtermesztés folyt, tehát mutatja, hogy ez a terület kiváló a szőlőtermesztésre. Kifejezetten alkalmas volt, és ez volt az első megjelölt feladata is az állomás, akkor állomás, ma már ugye intézet, hogy génmegőrzési feladatokat végezzen, mivel elemi károktól meglehetősen védett terület ez a volt püspöki szőlő, a Jakab-hegy lábánál, a Szentmiklósi hegy oldalában, tehát gondolok itt arra, hogy ritka a jég, eső, ritka a fagykár, és viszonylag kiegyenlített hőmérséklet és csapadék viszonyok mellett a szőlő megőrzése lehetővé válik, hiszen szemben mondjuk a magról termesztett növényekkel a szőlőt élő formában kell fenntartanunk, megőriznünk, mivel vegetatívan szaporítjuk, vagyis veszőről, hogy megőrizzük a génállományának az alapvető tulajdonságait. Ebben az időszakban tehát egyrészt ennek a génmegőrzésnek a feladata volt. Ne felejtsük el, hogy a szőlő szempontjából egy nagy katasztrófán már ekkor túl vagyunk, a filoxéra járvány után a peronoszpóra és a lisztharmat, mint kórokozók is pusztították az európai szőlőket, így nagy veszteség érte őket, tehát mondhatni úgy, hogy az utolsó pillanatban voltunk, ahol még össze lehet szedni azokat a fajtákat, amiket őseink termesztettek. Az első igazgató, Németh Márton, volt nagy ismerő amperográfusként, a fajta ismeretet előtérbe helyezve járta az országot, és próbált összegyűjteni azokat a fajtákat, amelyek itt-ott fennmaradtak ezek után. Nem beszélve ugye a két világégés, az első és második világháború is pusztította szőlőinket. Tehát 70 évvel ezelőtt akkor megalapult az intézet, méghozzá ezzel a génmegőrzési feladatkörrel, illetve a szőlőnek a megtartásával, nemesítésével. Mi történt akkor? Hogyan kezdődött az igazi munka? Mekkora területről beszélünk akkoriban? Az intézet területe azóta se változott, jelentősebb változás nem volt, legfeljebb nincs minden terület művelés alatt, tehát az intézet jelenleg 33 hektár szőlőterületen rendelkezik, ezen kívül még van egy olyan 5 hektár, amely már nem nincs termesztésbe vonva. Az egyik itt ez a meredek makár oldal, ahol a gépesítés, vagy gépesítésen kellene változtatni, vagy több kézi munkaerőt találni hozzá, azt egyelőre nem tudjuk művelni. A másik pedig a Cserkúti terület felé annyira körbe építették házakkal, hogy egyszerűen nem tudunk szőlőművelést végezni. Esetleg, hogyha majd a vegyszerhasználat a szőlőművelésben csökkenthető, akkor
kerülhet erre sor, hogy azt, mindegy, tehát 33 hektárnyi szőlőterületünk van, ebből 30 hektár a Szent Miklósi hegyen összefüggően, illetve 3 hektár itt a benti telephelyünk, ami a Pázmány Péter utca 4-ben található, de Mária telepnek hívjuk, mivel a pince felett van egy Mária szobor található. Itt található egyébként a régi püspöki Dézsma pince is, ami mint egy 1600 négyzetméteres jó nagy méretű pince, és hát ezt használja az intézet pinceként. Két irányból határozza meg, vagy jönnek a feladatok. Az egyik a környezeti hatások, ugye most is beszélünk klímaváltozásról, de ide tartoznak a különböző kórokozók megjelenése, a szőlőfajták beélesztése, illetve politikai-gazdasági okok, tehát milyen művelési módok, vagy milyen szőlőfajták, milyen feldolgozási módok a leggazdaságosabbak az adott pillanatban. Így például az intézet létrejöttekor is feladat volt az úgynevezett második rekonstrukció miatt az, hogy a nagyüzemi szőlőtermesztésnek megfelelő fajta választékot és technológiákat tudományosan is megvizsgáljuk és segítsük a nagyüzemi szőlőtermesztés kialakulását Magyarország. Ugye akkor tájt voltak ezek a TSZ-esítés, illetve az állami gazdaságok miatt kialakuló nagy szőlőterületeknek a létrejötte, ahol ráadásul a gépesítéssel a sortávolságokat szélesíteni kellett, tehát a hagyományos bak vagy fejművelésről, amikor egyedi tőkék vannak, köztük kézzel kapáltak, ugye ma is látni néhol ilyet még az Alföldön vagy a Szekszárdi hegyoldalban, de áttértek ugye a támrendszeres, széles soros művelésre, ahol a nagy traktorok el tudtak menni. Tehát például ez is feladata volt az intézetnek akkor, hogy ehhez segítsen mind a klónszelekcióval új klónokat, olyan fajták klónjait kiválasztani, amelyek erre alkalmasak. Ez folytatódott a 80-as évek után, amikor a rendszerváltás miatt újra feltagolódtak a parcellák, tehát ezek a nagyüzemi, nagygépes művelések helyett a kisebb területeken, ezért sűrűbb sortávolsággal telepítendő szőlők kerültek előtérbe, amiket manapság gyakran látni, tehát egy 2 méteres sortávolság, ezek keskeny soros traktoros műveléssel megoldhatók. Itt megint más fajták, illetve azoknak más klónjai azok, amik jól szerepelnek, illetve hát más támrendszer, más kötözési és művelési mód kell. Ezt a második igazgató Diófási Lajos vezette ezeket a kutatásokat, amikor megint egy átállás történt. Tehát ezért mondom, hogy nem csak a környezeti kihívások, hanem a politikai-gazdasági kihívások is mindig befolyásolják, hogy mik a feladatai egy ilyen kutatóintézetnek. De hát a környezeti kihívások azok, amik nagyon fontosak. Így a harmadik igazgatónk, aki 2000-ben kezdett dolgozni ebben az intézetben, ifjabb Kozma Pál, ő pedig az úgynevezett rezisztencia nemesítést hozta be programként az intézetbe. Az intézetünknek egyik alapfeladata a szőlő biológiai alapjainak megőrzése, fejlesztése. Ez mit jelent? Ez jelenti a rendelkezésre álló szőlőfajta génkincs megőrzése, a rokonfajoknak különböző formáinak a fenntartását, megőrzését, jelenti a fajtán belüli variabilitásnak a megőrzését szintén. Másik, a biológiai fejlesztésnek egy alap feladata a meglévő értékek fejlesztése, tehát a termesztésben lévő fajták vizsgálata, fajtérték kutatása, szelekciója, klónszelektálása. Ez egy fajta, ameddig termesztésben van, folyamatosan művelni kell, folyamatosan foglalkozni kell a fajtával és a szelekciójával is. Ehhez kapcsolódik még, hogy nem elegendő értékesebb változatokat kiemelni, hanem ezeknek a nagyértékű szaporítóanyagát biztosító
szuperelit, elit, vagyis a szőlő esetében prebázis-bázis ültetvények, állományok létrehozása. Ezek patogénmentes állományok, ez se egy egyszerű feladat, 7-8, valamikor 10 évig is eltart, hogy teljesen patogénmentes növényanyagot állítsunk elő egy kiemelt szőlőfajtából, illetve klónból. Mit jelent az, hogy patogénmentes? Azt jelenti, hogy mentes azoktól a kórokozóktól, amelyek idő előtti tőkepusztulást eredményeznek, illetve mentes további a szőlőben honos vírusoktól és fitoplazmáktól is. Ez biztosítja azt, hogy hosszú távon rentábilis ültetvényeket tudjunk létesíteni. A másik ilyen feladat, már említettem, a klónszelekció. Itt a termesztésben levő fő fajtáknak a termelés szempontjából értékesebb változatait emeljük ki. Például a rothadás ellenállóság, ez ellen például sikeresen szelektáltunk a kadarka vagy a cirfandi esetében, lazább fürtű, kisebb ugyú, vastagabb héjú változatokat emeltünk ki fajtán belül, így a termelés kockázata nagy mértékben csökkent. És a harmadik ilyen terület az új szőlőfajták előállítása. Itt nagyon különböző célok lehetnek. Az intézetben az 50-es években volt már egy nemesítés, új fajták előállítása. Ebből született a Zenit, Zengő és társai, amelyek eredményesen gazdagították a magyar szőlőfajta választékot. Azok vindifera fajták felhasználásával készültek. Ott a cél a korai érés minőség kombinálása volt. Mai nap, amit 2000 óta csinálunk itt Pécsen, rezisztencia nemesítés, vagyis a szőlőt károsító legfőbb kórokozókkal szemben legyen magas fokon ellenálló a új fajta. Nekünk az elsődleges célunk az volt, hogy a peronosporával, lisztszarmattal és a szürke rothadással, tehát botrytisszel szemben magas fokon ellenálló, magas fokú és tartós rezisztenciával rendelkeznek ezek a fajták. Ehhez különböző fajokból származó génforrásokat használtunk fel és használunk fel. 2010-ben egy eddig ismert, de nálunk nem nagyon ficánkoló kórokozó, a fekete rothadás berúgta az ajtót, ha szabad így fogalmaznom. A 10 éve kémiai növényvédelem nélkül teljesen tünetmentes, egészséges állományban óriási kárt okozott a megjelenése, és aztán kiderült, hogy a következő években nem csak nálunk, hanem Olaszországban, Svájcban, Németországban, Franciaországban is ez a kórokozó a bioültetvényekben, illetve az új, a rezisztens fajták, új nemzedéki, innovatív fajták nemzedékébe berontott, és óriási károkat okozott. Tehát ez ellen védekezni kell, meg kell oldani, csak itt az a probléma, hogy virágzáskor igazából hatékonyan felszívódó szerrel lehet védekezni, és a biotermesztés ugye tilt. Viszont vannak próbálkozások részeként, vannak újabb készítmények, amelyek úgy néz ki, hogy remélhetőleg ezt nagy mértékben tudjon mérsékelni ezt a kárt. Ez a rezisztencia nemesítés mostanában hozta meg gyümölcseit. A rezisztenciával rendelkező szőlőfajták közül több állami elismerést is kapott már, illetve egyre népszerűbbek lesznek a termelők körében is. És hát például, csak most hirtelen kiemeljek egy példát, idén tavasszal a villányi borversenyen ilyen rezisztens vörös borszőlőfajtákból készült küvénk aranyérmet nyert. Tehát már ez azt jelenti, hogy a minősége ezeknek a fajtáknak olyan szinten van, ami már érdemes foglalkozni termelői oldalról is. Miért olyan nehéz ezt behozni a gyakorlatba, hogy rezisztens szőlőfajtákat ültessenek a gazdák? Ennek két oka van, egyrészt történelmi, tehát amikor a 20. század elején ezek a kórokozók komoly veszteségeket és kárt okoztak, akkor első lépésként olyan hibrid szőlőfajtákat, úgynevezett interspecifikus szőlőfajtákat alakítottak ki. Ezeket úgy is hívjuk, hogy franco-amerikai hibridek, mert amerikai szőlőfajok és francia szőlőfajták hibridjei voltak ezek. Viszont mivel a legtöbb abban a keresztezésben felhasznált amerikai szőlőfaj, amelyek viszonylag könnyen keresztezhetők az európai szőlőfajjal, ezért voltak ők használatban. Rezisztenciája úgynevezett többgénes, tehát egyszerre több génnek kell jelen lennie,
hogy a védettsége meglegyen, ezért a minőséget nem tudták a végtelenségig javítani, vagyis visz a teljes eredeti európai, vagyis vinifera szőlő ízeket megtartani, hanem bekerültek az íze meghatározó olyan gének is, amelyeknek mondjuk úgy, hogy mellékíze volt. A 20. század elején szőlőhiány volt, akkor végül is ezekkel megoldották, csak a későbbiekben ezek úgymond tiltólistára kerültek, különösen amikor a 60-as években a kémiai növényvédelem a zöld forradalom során előtérbe került, és meg lehetett oldani kémiai növényvédelemmel a régi fajtáknak a termesztését is. És ezért az emberek jelentős része, különösen a szakemberek rosszallóan néznek az ilyen hibridekre. Hiszen ha rezisztens fajtát akarunk, mindenféleképpen ezekhez a fajokhoz kell visszanyúlnunk, amelyek évmilliók óta együtt élnek ezekkel a kórokozókkal, és ezért különböző olyan gének találhatók bennük, amik a túlélésüket biztosította, vagyis rezisztenciát. Viszont ma már meg lehet oldani azt, hogy miután találtak olyan rezisztencia géneket, amelyek önmagukban egyedül is képesek rezisztenciát biztosítani, hogy az ízt, az amatot, az aromákat, az illatokat meghatározó géneket csak a viniférából tesszük be mellé, vagyis kiszelektáljuk a vad szőlőfajok, amerikai szőlőfajok ízvilágát, és így létre lehet hozni olyan modern, rezisztens szőlőfajtákat, amiket már nem is nagyon nevezhetünk interspecifikusnak, mivel már csak 1-2% a genomjuknak a más szőlőfajokból származó, amelyek ízvilága teljesen megegyezik a vinifera ízvilággal. Mi is történik itt a Kutatóintézet laborjában, miket vizsgálnak, milyen tevékenységek zajlanak? Három fő tevékenységi területünk van, növényvizsgálatokat végzünk, talajvizsgálatokat végzünk, és bor- és mostanalitikai vizsgálatok a harmadik területünk. Ezek a laboratórium csúcskészülékei, nevezett nagyműszeres analitikai műszerek, ami a hátunk mögött található, az egy folyadékkromatográf. Itt elsősorban növénymintás hormontartalmának meghatározása, bor és must mintákból savprofil, illetve cukortartalom meghatározás, glukózfruktóz tartalom meghatározásaig. Ez a része mi a labornak, mit vizsgálnak itt? Ez a laboratóriumi egység, ez a klasszikus bor és must vizsgáló laboratórium. Ide kerülnek a pincénkből, illetve a külső megrendelőktől beérkezett bor és must minták, és itt történik a borászok számára fontos paraméterek meghatározása. Mit kell tudni erről a laborról, mióta működik, milyen minősítéssel rendelkezik? A laboratórium gyakorlatilag az intézet fennállásával egyidős, de 2014-ben egy fontos lépés volt a laboratórium életében, megszereztük a Nemzeti Akkreditáló Hatóság akkreditált státuszát, ami mind a bor must vizsgálatokra, mind a talaj- és növényvizsgálatokra vonatkozik. Én 2015 óta töltöm be a főborász szolgálatát a pincében, azt jelenti a borászati osztályt, a kutatásokat és az üzemi bortermelést irányítom. Hogy kell elképzelni egy főborásznak a munkáját? Én azt szoktam mondani, hogy a Kutatóintézet pincéje egy lehetőségtár. Valójában mindent ki lehet próbálni, nagyon izgalmas kísérletek vannak, hiszen szőlészetileg és borászatilag is rengeteg kérdés foglalkoztatja ma a szakmát. Egy konkrét szőlőfajtát illetően, vagy szőlőfajták összehasonlítását illetően, borászati technológiákat illetően, bor stílusokat illetően, fogyasztók is érdeklődők egyre jobban Magyarországon is, és ez nagyon üdvös dolog. Nekünk pedig a szakma előtt kell járnunk kutatóintézetként, azaz a szakmának a döntéseit igazolni, megalapozni, tudományosan kutatni, vizsgálni. Amiben én belelátok, az valóban kicsit a szürettől indul, és tart a palackozásig, addig, amíg a fogyasztó otthon ki nem bontja a palacbort és meg nem kóstolja, az én munkám ezt az időintervallumot öleli fel. Hol vagyunk most, milyen területen beszélgetünk?
Jelenleg a Mária telepen vagyunk, Mária dűlőben, a Pázmány Péter utcában, Pécs legöregebb pincéjében, ami egy püspöki pince, a püspöki káptalanhoz tartozott. Az 1700-as évek elején kezdték kialakítani itt a pincét, és hát ez az államosításkor került át állami tulajdonba a kutatóintézetekhez. Jelenleg ugye a Pécsi Kutatóintézet dolgozik ezen a területen, az eredeti 300 éves falak között állunk. Ezekben a hordókban már óborok vannak, ilyenkor már mondhatjuk, hogy óbor, azt jelenti, hogy egy évvel ezelőtt vagy régebben szüretelt, készített tételek. Ők a forgalmazás előtt állnak, azaz érlelődnek, várják a sorukat, hogy palacba kerüljenek. Az új szőlőt most szüreteljük, most készül az új bor, a mustként érkezik be a pincébe, megindul az erjedés folyamata, ez egy körülbelül két hétig tartó folyamat, ezután fejtések következnek, és hogyha késznek találjuk a bort, akkor ezeknek a boroknak a helyére, érlelésre kerül az új bor. Jelenleg az intézet úgynevezett múzeumágában vagyunk, ezt régen archívumként szolgált. Évről évre a legjobb, legkiválóbb tételeket ide gyűjtötték ezekbe a lyukakba. Mi most már érlelésre használjuk ezt, van olyan terület, ahol pezsgőt érlelünk, hiszen elkészítjük az intézet első pezsgő, palackos pezsgőjét, a többiben pedig a nagyértékű borok várnak a sorsukra, cirfandlik, merlók, cabernet sauvignonok, nagy presztízs értékű pécsi borok. Ezek a zászlóshajói az intézetnek? Ezek lesznek a zászlóshajói, ha úgy ítéljük meg, hogy elkészültek, legalábbis mi úgy gondoljuk, hogy ezek fognak minket jó hírnévvel megajándékozni. Egy főborász szereti-e a bort? Vagy most már csak kötelességből foglalkozom vele? Abszolút, abszolút. A bor szeretet. Bor iránti rajongás az, ami szerintem minden borász munkáját áthatja. Látni, érteni, érezni azt az átalakulást, hogy a szőlő, a csodálatos gyümölcs, növény gyümölcsből egy nagyon csodálatos, nagyon magasztos ital lesz, és hát a mindennapok italától egészen a királyok kocintásáig végig kíséri az egész életünket. Akkor ez itt a csúcspontja, ahol most vagyunk, ez a csúcspontja a te foglalkozásodnak. Abszolút, abszolút. Kutatási ágban vagyunk, és a ballonokban az idei szüret első mustjai láthatók, némelyek előkészítve az erjesztésre, tehát még nem lettek beoltva élesztőkkel, némelyek pedig már erjednek, lehet, hogy egy-két héten belül el is készülnek. Honnan lehet tudni, hogy melyek azok, amelyek erjednek? Látszik, az erjedő tételek egyrészt zavarosak, opálosak lettek, másrészt jelentős hab képződik az erjedés során, a széndioxid a mustban lévő fehérjéket ilyen habbá keveri össze, és a kotyogók, innen a nevük, kotyognak folyamatosan, a széndioxid átjár azon a kis víz rétegen, ami zár. Az alkoholos erjedés lényege, hogy az élesztők a cukorból etanolt, alkoholt és széndioxidot állítanak elő, meg egy csomó finom aromaanyagot, ami finommá teszi a bort, illatossá, gyümölcsössé, virágos illatúvá, fűszeressé, és a széndioxid az, ami távozik a rendszerből, ez egy mérgező gáz, tehát erre oda kell figyelni, viszont a kotyogón keresztül látható és szabályozható ennek a mértéke. Mellettünk látható akkor, hogy most készül a bor, és ebből mondhatjuk, hogy hagyományos bor fog elkészülni, de itt a pincében, illetve a kutatóintézetben nem csupán bort készítetek, hanem pezsgővel is kísérleteztetek. Mi a különbség a bor és a pezsgő között, hogy kell elképzelni a készítés metódusában a különbséget? Magyarországon két nagy kategória van a borokat illetően. Léteznek a csendes borok, ezek a mindennapi borok, amiket ismerünk, fehér, rozé, vörös borokban, és vannak az úgynevezett habzó borok, amelyekben több-kevesebb nyomás van a palacban. Lehetnek gyöngyöző borok, habzó borok és pezsgők. Mi ezzel az utolsó kategóriával szeretnénk intenzíven is foglalkozni, és tradicionális módon, klasszikus eljárással palackos pezsgőket készíteni, ami azt jelenti, hogy először el kell készíteni egy alapbort, egy mindenki által ismert metódussal a bort, majd ezt palacba kell zárni, cukrot, élesztő, tápanyagokat kell hozzáadni, lezárni a palackot, és az élesztő újból elvégzi azt a folyamatot, amit itt látunk, csak már most a boron, a megédesített, visszaédesített boron keresztül egy zárt edényben a palacban, amiből akkor szökken ki a nyomás, amikor otthon az ember kipukkantja a pezsgőt.
És milyennek tűnik a kísérleti pezsgő, amit pár évvel ezelőtt kezdtetek el létrehozni? Először 2016-ban készítettünk pezsgőt, egy ládányi, talán 2 tucatnyi palack készült, biztatóak voltak az eredmények, rájöttünk, hogy tudunk mi pezsgőt csinálni. Így aztán 2017-ben kb. 700 palack készült, 18-ban tavaly már 1000 palack, és idén szeretnénk e szám fölé menni, hiszen nagyon jók az eredmények. Nem csupán a génmegőrzés, illetve a nemesítés, illetve hát a termelői oldalnak az igényeit kell kielégíteni, hanem van itt egy nagyon nagyfokú oktatás is. A negyedik periódus az intézetnek pont ehhez kötődik. A 2006 és 2008 közötti gazdasági szempontból válságos időszakban a minisztérium, ahová addig tartozott az intézet, úgy döntött, hogy ő nem akar fenntartani ilyen kutatóintézeteket, ezért inkább az egyetemeknek adná át ezeket. 2008-ban került ez az intézet a Pécsi Tudományegyetem fennhatósága alá, vagy vezetése alá, és 2008-tól indult meg az a munka, amely integrálni szeretné az intézetet a kutatáson kívül az oktatásban is. A régióban amúgy is nagy szakemberhiány van, hiszen a Dél-Dunántúli régió egyik húzó gazdasági ágazata a szőlőbor ágazat, viszont a szakemberek általában akkor maradnak itt, ha itt is képezzük őket. Hát hosszú út vezetett ide, hiszen a Pécsi Tudományegyetem portfóliójában nem volt agrárképzés. Így ez az első lett az agrárképzés, így első lépésben egy felsőfokú szakképzést indítottunk el, amely addig működött is, amíg jogszabályi változás miatt nem lehetett továbbvinni. Újra kellett gondolnunk a képzési portfóliót, és ekkor volt aktuális éppen a szekszárdi kar átalakulása is. Ugye ott is beszűkültek a lehetőségek, az addigi pedagógiai szakok egy jelentős része diákhiánnyal küszködött, és ekkor jött az az ötlet, hogy akkor a szekszárdi, illetve mai nevén KPVK kar, és akkor az intézet a természettudományi kar berkein belül működött, és így a természettudományi kar volt a másik kar, amely együtt létrehozhatna egy szőlészborász BSC képzést. Természetesen egy ilyen képzés létrehozása egy ilyen 22-es csapdája a helyzet, mert addig, amíg nincs ilyen képzés, addig a megfelelő szakemberek nincsenek jelen, viszont megfelelő szakembereket úgy nem lehet idehozni, ha nincs hozzá kapcsolódó képzés. Úgyhogy ezt a gátat kellett megugrani, és így sikerült 3 évvel ezelőtt elindítani a szőlészborász BSC képzésünket. Mennyi hallgatója van ennek a képzésnek? Hát mivel, mint mondtam, elég jelentős szakemberhiány volt, ezért nem csak nappali, hanem levelezős képzésben is indítottuk ezt az új képzést, és így nappali egy olyan 15 hallgató van évente, míg levelezőn is egy 8-10 hallgató jelentkezik minden évben. A pincének az úgynevezett fehér kísérleti ágában vagyunk, itt kísérleti tételek készülnek el kis mennyiségben. Eddig sajnos csak üvegbalonokat tudtunk használni erre a célra, különböző térfogatóakat ugye készítünk néhány litertől 50 literig terjedő mennyiségben borokat, hiszen egy-egy kísérlethez nem kell ennél nagyobb mennyiséget elkészíteni. Viszont ezeknek a hátránya az volt, hogy egyrészt csak konkrét mennyiséget lehetett beletenni, hogy oda legyen felett oxigén telített levegő, illetve a hőmérsékletüket nem lehetett szabályozni, tehát terjedés során csak a pince levegőjének hőmérséklete hűtötte, illetve próbálta kompenzálni az erjedéskor keletkező hőt. Tavaly sikerült egy EFO pályázat keretében viszont fejlesztenünk ezt a területet, hiszen nyilvánvalóan a szőlészborász hallgatóknak bort is kell készíteniük. Ehhez a borkészítéshez, amit ők fognak végezni, persze nem használunk túl sok szőlőt, illetve egy kis térfogatú borkészítés, és ezt a 60 hűthető kóracél tartályt erre a célra is szereztük be, hogy a hallgatók itt elkészítessék saját borukat. Szabályozható a
térfogatuk 100 litertől lefelé, tehát egy 30-tól 100 literig a mustnak megfelelően be lehet állítani az úszótetőt, illetve ami még nem történt ugyan meg, de most dolgozunk rajta, ha a hűtőrendszerrel rákötjük, akkor ezeknek, mivel dupla palástúak, lehet a hőmérsékletét is szabályozni. Azt láttuk, hogy a folyamatos fejlődésre mindig igény van, illetve hát nem csupán a gépesítés technológiával szemben vannak ilyen elvárások, hanem azért a fajta nemesítés, a rezisztens fajoknak a kialakítása is azért benne van a tevékenységben. Milyen irányba szeretnének tovább lépni? Az irány az egyrészt mindenféleképpen a szőlőtermesztés környezeti lábnyomának csökkentése, tehát a különböző vegyszer igények, így a rezisztens szőlőfajták beillesztése, illetve ezen túlmenően természetesen más irányok is vannak. Én nekem is a szakterületem az úgynevezett indukált rezisztencia, amikor a növény figyelmét felhívjuk egy kórokozóra, vagyis beelőzzük, ugyanis a legtöbb adaptált kórokozó azt csinálja, és azért sikeres, hogy elnyomja a védekező rendszerét a növénynek, és így le tudja támadni, hogy így mondjam. Míg hogyha időben jelezzük ezt a növény felé, akkor ez már nem történik meg, így meg tudja magát védeni. Ez az irány viszont nagyobb információ áramlást és adattárat igényel, hiszen oda kell figyelni, hogy mikor, hiszen előre kell szólnunk, tehát hogy mikor szóljunk a növénynek, hogy védekezzen, de nyilván ez csak egyik aspektusa ennek a területnek, ugyanúgy a tápanyagellátottság, a vízellátottságot is monitorozni kell, vagyis amit manapság divatosan úgy hívnak, hogy precíziós mezőgazdaság, ezt mindenféleképpen be kéne vezetnünk a szőlészet területén is, hiszen a szőlő termesztés, csak hogy egy 10 éves statisztikát mondjak, olyan 2% az európai mezőgazdasági területeknek szőlőterület, viszont közel 50% a növényvédőszereknek ezen a területen van felhasználva. Az intézetben olyan színvonalú kutatómunka zajlik, amelyből olyan borok születnek, amivel érdemes a pécsieknek számolni. Ugye a pécsi borvidék sajnos eléggé összeszűkült, viszonylag kis területű, annak ellenére, hogy földrajzilag nagy kiterjedésű, tehát Mohácstól Szigetvárig tart a pécsi borvidék, viszont a teljes területe egy 760 hektár mindössze, mármint az aktívan használt, nem a potenciálisról beszélek, és viszont szeretnénk, hogyha a pécsieknek a pécsi bor is eszébe jutna, és ilyen szempontból itt az intézetben kóstolhatnak pécsi borokat. Jelen van itt a telephelyünkön jelenleg van egy üzletünk, de igyekszünk kilépni, és más területeken, például internetes terjesztésre is elérhetővé tenni ezeket a borokat, hogy ne felejtődjön el. Az intézet munkáját évente kétszer bemutatjuk, tavasszal, februárban egy meccési bemutató, illetve ilyenkor szüret idejében, szeptember elején pedig egy szüreti bemutatón lehet megnézni, meghallgatni előadásokat, illetve megnézni az intézet munkáját, meg lehet kóstolni ilyenkor ősszel a szőlőket, a génbankból csemegeszőlőket is, hiszen a csemegeszőlőink is vannak a génbankban, illetve a borokat is meg lehet kóstolni, amiket megmutatunk bizonyos szempontok szerint, bizonyos kísérletekből borokat mutatunk be. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! A Pécs Lexikon korábbi adásait visszanézhetik YouTube csatornánkon. Mi legközelebb friss adással 2 hét múlva várjuk Önöket. Tartsanak velünk akkor is! Viszontlátásra!